képest, hogy milyen hideg van, nem is van vésed szerintem. És időre még nem fagyott le a kezem, orrom is itt van a helyén, minden rendben van. Közel 10 órás repülést követően a kora reggeli órákban érkeztünk Irkutszkba, Szibéria Párizsába. A 17. századi kozák cölöpvárból kinőtt Irkutszk évszázadok óta az utazók és felfedezők kiindulási pontja. Megérkeztünk Irkutszkba. Hála jó Istennek, hideg van, -36 fok. Ennek olyan örülünk, látszik is mindenhol, látszik a leheletünköd is. Most tankolunk, eddig jöttünk 3 kilométert, a kifogyott az üzemanyag. Megtankolunk és megyünk le Bugujdejkába a Bajkál-tó mellé, a hosszabb úton, ami 6 óra körülbelül. Nem tudjuk, hogy mi fog történni, de azt mondták, hogy rezonál a kardán, és azt most megnézzük az UASZ centerben. A másik UASZ meg fölvesszük, mert az meg tegnap romlott. Tehát azt mondta, hogy tegnap elromlott a másik UASZ, azt most fölvesszük, és ma meg ennek elkezdett rezonálni. Azért bérünk két autót, hogy egyszerre egy autó mindig működik, nem? Csak akkor majd egy rotációval cserégetjük. A Hunter vezetőülése alá utólagosan fabrikált fűtés ékezésünk előtt pár nappal megadta magát. Nem bántuk volna, hogyha jó indulatú szerelők inkább kidobják a tajgára, hiszen jelentős hangforrásként járult hozzá az amúgy sem csendes utasteréhez. Lélekmelegítő hatását azonban egész utunk során üvegből kényszerültünk pótolni. A buhánka sem volt teljesen kóser. A kardán tengely felül erős rezonancia járta át a karosszéját és megfáradt testünket. Később kiderült, hogy egy filléres kardánkereszt volt a ludas, amit a szerelők még mindig nevetséges összegért egy teljes kardántengelycserével orvosoltak. Ezek után azonban szó szerint semmi sem állt az utunkba. Kemény, nagyon elszokta meg ebből az irgalmatlan, rettenetes göncben, amiben az Antarktiszban is kifeküdhetnénk napozni. Abban itt borzalmas. Az még kisebb gond lenne. A nagyobb az, hogy annyira széles ez a hótaposó, hogy egyszerre nyomnám a féket és a gázt, hogyha egy síkban lennének, de nincsenek, a gázpedál sokkal mélyebben van, viszont nem fér be a cipőm. Tehát el kell fordítani a lábamat minden gázadásnál, és úgy kell kihalászni a lábamat, hogyha fékezni kell, úgyhogy kalandos. Jobb, hogyha kimegyünk a forgalomból és már ki leszünk a halálfatán a vadonban, mert akkor ott már jobban ki tud lenni. Tőle kapjuk azt az egyest. Cár Kolumbusz a Vitus Bering is érintette a várost 1725-ben az első Kamcsatka expedíció során. Sajnos nem sokáig gyönyörködhettünk a csodás faházairól is nevezetes Irkutszk szépségeiben, hiszen terepen közel egy napnyi 160 kilométeres út állt előttünk az esti célállomásig, Bugujdejkáig. Ahol lehetett, tankoltunk, hiszen a turisztikailag egyre frekventáltabb Bajkál régióban sem volt 5 kilométerenként benzinkút. A két UASZ természetesen oroszos nagyvonalúsággal bánt az üzemanyaggal, de az átszámítva literenként 170 forintos benzinár mellett nem aggódtunk túlságosan, amúgy is megérdemelték. Egyikünk sem keletkutató, azonban a másodállásban Sámán Volodya bácsi jóvoltából egy nap alatt is gazdag tapasztalatra sikerült szert tennünk sámánológiából. A rítus komplikált elemekből és mozdulatsorokból állt, leegyszerűsítve azonban 5 kilométerenként megálltunk, és a hajtókarcsapágytól a Búrját magyar barátságig mindenre ittunk és löttyényt tettünk. Utóbbira Volodya bácsi árgus szemekkel figyelt, hogy a szívünktől induljon és kevés pazarlással járjon. A kedves búrjátok rokonuknak tekintenek bennünket, számunkra meglepő volt, hogy ők is ismerik a csodaszarvast. Volodya bácsi személyesen is. Az uazokat is megszégyenítő vodka fogyasztását látva lazán elhittük neki. Спасибо. А я за вас всех выпью. A két UAZ, a néhol durva bánásmód és az extrém megpróbáltatások ellenére megbízhatóan és sztoikus nyugalommal gázolt át mindenen, ahová irányítottuk őket. Nem véletlen, hogy ilyen elterjedt errefelé.
сколько сантиметр? Это может полностью до дна уйти. Метр, 2 метра может. 2 метра. Но всяко будет. Морозы, холодно будет. Szibériáról leggyakrabban a borzalmas hideg, hatalmas fenyőerdők, végtelennek tűnő távolságok, érintetlen természet és könyörtelen kényszermunkatáborok jutnak eszünkbe. Szibéria a legek földje. Több mint 13 millió négyzetkilométeres terület Oroszország 3/4, bolygónk szárazföldjének pedig közel 1/10 foglalja el. Szibéria gyönyörű, örökre rabjává váltunk, gulág nélkül is. A kedves öregnek sikerült valamint belocsolni a 2 liter vodkát a Bubuldejkáig tartó úton. Valójában többet, a hiányzó litert egy a térképen sem szereplő kihaltnak tűnő, ám de annál hangulatosabb falucska, Kurton zugfőzdőjéből vételezett fagyálónak tűnő párlattal egésztette ki. Szamogonnak nevezte ezt a borzalmat. Máig nem értjük, hogy nem vakultunk meg. A házigazdáinknál töltött hangulatos este megnyugtató érzése elfeledtette velünk, hogy -38 Celsius fokban legfeljebb 2 óránként be kellett volna indítanunk az autókat, amíg a tavasz beköszönte előtt használni szeretnénk őket. Természetesen reggelre reménytelenül hibernálódtak. Semmi új tudomány nincs, azon kívül, hogy turómadarak, csodaszarvasok hemzsegnek a vidéken. És itt vannak egyébként a pénzek, amiket a vodka mellett pénzeket is így el kell szórni a szerencse okán. Hát csak a szívemtől csináltam, igen. Honnan csináltad, csak nem kívánta semmit? Dehogy nem. Honnan tudod, hogy nem kívántam? Hát mert láttam rajtad. Most csináljam újra? Hát, És most már nem lehet visszavenni, amit egyszer már felajánlottam a jó út érdekében. És azért a 10-est azt nem dobnám el, mert most már csak 10-eseim vannak. Az Autós Világutazó Klubjának kedves vezetője, az orosz hírszerzés archívumában Wanderlust King néven szereplő András barátunk úgy gondolta, hogy a szibériai szervek csupán díszletnek áldogálnak nínós uazukkal a Csernórodi elágazásnál, így aztán változatlan sebességgel továbbhajtott. Tévedett. Azonban miután a nem túl meggyőző bűnbánat gyakorlása után felvettük legszebb minisztráns arcunkat, az addigra megenyhült rend őrei egy szóbeli figyelmeztetéssel utunkra engedtek bennünket. Ahogy a csavargó, úgy mi is itt pillantottuk meg első alkalommal a csodálatos Bajkált.
Amint tehettük, lerohantunk a vízpartra, ennél a kikötőnél léptünk először a megdermedt Szent-tengerre. Ugyan a befagyott hajók körül nem törték a jeget, a látszat ellenére sem hagyták őket sorsukra. Hajótestük olyan kialakítású, ami nem összeroppan, hanem kiemelkedik a jég szorításából. Beszakad, akkor gyorsan pattanjunk ki. Hát az ebből az autóból... Ja, kb. Esélyt van. Hát nem lehet egy kupot se berakni a seggembe, tehát nagyjából így apostrofálom ezt a mostani helyzetet. Így előre nézzük, akkor látjuk, hogy már gumisra koptatták a jeget a szovjetek, de mi még nem. Úgyhogy ez így eléggé fosatos, de mindenesetre jobb, mint az M7-es. Miután többé-kevésbé tiszta pantallóval átértünk a Bajkáltól legnagyobb szigetére, Olhonra vezető Zimniken, és túléltük az első jégen autózásunkat, a következő 2 napot a Balatonnál kicsit nagyobb méretű, 73 km hosszú szigeten töltöttük. Nem sokan jártak aznap az Olhon-sziget északi csücskénél, amikor a Bajkáltól legnagyobb, 1642 méteres mélysége felé vettük az irányt. Nem bírtunk ellenállni a driftelés csábításának, pedig tudtuk, hogy földünk édesvízkészletének 1/5 alattunk háborog. A jég alatt annyira tiszta a víz, hogy 30-40 méteres a látótávolság, ezt hála Istennek nem sikerült kipróbálnunk. A kristálytiszta vízből olyan jégtorlaszokat korbácsolt a fagyos szél, amit a Salgótarjáni síküveggyár is megirigyelhetne. Itt értettük meg gyermekkorunk végtelenségig elcsépelt meseelemét, az üveghelyen is túl kifejezést. Szinte egy teljes éjszakát töltöttünk a jégen. Kifeküdtünk a jégre, csodáltuk a csillagokat, hallgattuk a rianásokat, és addig szürcsölgettük a vodkát, amíg kásásra nem fagyott. A legendás sámánszikla előtt még Dzsingisz Kán is meghajolt. Sztálin apóka persze ezt is le akarta romboltatni, de feltehetően a hatalmas távolság miatt végül megmenekült.
A légpárnás hajó az egyetlen biztonságos, a kijelölt utakon kívül is megengedett jármű a befagyott Bajkál-tavon. Bajós érzés, amikor 80-nal tepelsz egy illegális zimniken, a néhol fenekét riszáló uazzal, és a visszapillantó tükörben növekedésnek indul egy Hivus 10-es. Pont olyan, amilyet a hatóságok is használnak. Kezeljük a pararész. Na merre, balra? Balra, igen. Jöjjön róla valami? Igen, egy jégkörök az meg. Műsorunk támogatója a Shell Premium üzemanyag családja. Stábunk a Shell V-Power Racing 100-as benzint választja. Minden tankolásnál. A jégpáncél vastagsága átlagosan fél és másfél méter közé tehető, azonban 2 méternél vastagabb jég is előfordul. Hiába tudtuk az eszünkkel, hogy ez egy teherautóval is könnyedén megbirkózna, amikor az ösztönénk végig a vészharangot kongatták. Gyalogosan sem mindig sikerül, autóban ülve azonban szinte lehetetlen megállapítani a jég tényleges vastagságát. Komoly veszélyforrásnak tekinthetők bárhol, bármikor előforduló több méteresre is szétnyíló rianások, amiket egy robogó uazzal lehetetlen elkerülni. Vannak állandónak mondható keskenyebb repedések, amiket az oroszok egyszerűen átugratnak. Félelmetes sárkányt rajzolt az erózió az alig 3 km hosszú Ogoly sziget nyugati végére. Odafagyott a tenger! Nagyon hideg már! ...30 000 éves barlangrajzok, 110 millió éves völgyben, ahol mamutok legeléstek régebben, és mamutcsontokat találtak. Ősemberek levadászták mamutokat, és közben barlangrajzokat rajzolgattak. És kezdetleges vodkát, egész biztos, hogy
Hát itt nem igen. Oké. Most még röhögünk. Még jó, hogy van nálunk nápolyi. A konzervet is tudom még, hogy jól van. Ez csúnya. Nem akasztjuk erre, ezt én annyira akartam mindig használni. Mire más? Az azért van. Ha nem akarjuk hazáig tolni, akkor kapcsoljuk le a lámpát. Mit gondolsz, Feri? Aztán szállva az Isten faszát. Abban nincsen fa. Nincsen, csak ez meg szaráfodóan, de jó lesz. Kis croissant valakinek? Na. Hogyan tudtatok egyből 2 kereket befektezni? Ez azért... Hát ez Csak gyanús is volt, hogy csöndbe voltatok egyébként. Nem, fenn voltunk. Iszogattuk a sörünket, és olyan csönd volt, még mondtuk is, hogy ezek valami rossz. Elmentünk Hát gyalog a figyelj, halálpasszára. nem szórakozunk, egy defektet mindenki tud kapni. Most ilyen volt, amikor jöttünk az Erdélyi úton. Az nagyon műsoros. Használhatatlan társaság. Eddig tök jó, mert az emelő megy lefele. Majd meglátod, el fogja azt kapni a permafrost réteget. Igen, majd az lesz a gáz, akik akkor ásálta a földet, mert ez nagyobb lesz. Másik kerék. De van ásó is, nem? Nincs nálunk. De adtak ásós papát, meg nagy harangot. Hozd a harangot. Hozd a áldást meg. Elhagytak minket ezek Ennyi a max. Úgy tűnik, igen. Se volt rendesen. Nem kell kéziféket, vagy valami ilyesmit? Le van. Hagyjuk a picsába, hogy Fokozatban van és kézifékben. szeretjük a veszélyt. Amúgy igen. Ez nem még kaland és bárszopás. Te őrzed meg kincstári csavarokat. Leesik, akkor várnunk kell, még kiolvad. Hát, hogy addig levegyem addig a pótkerekét a másiknak? Az aha. is olyan. Na végre hasznosnak érzem magam. Eddig unalmas utunk, végre értelmet nyert és akciódús. Mintha a követ ütnék szélben a föld. Hallod? Igen. Csontra van innentől fagyva. Kezdett tekerni. Az ferde. Akkor most felde lesz. Ez mindegy. Most. Most mi? Most megfogta, hogy ne libegjél. Baszki, nem találom be a lyukot. Hát. Megfagyott, vagy mi a francol? 2 hét után. Hol van az a lyuk? Jó lesz. Várjál, hoztam. Hát jó lesz ez. 21-es lenne? Hoppá. Hát végénél járunk. Sok kell még? Persze. Szibériába kereket cserélünk, buhankám, és közben holland stroopwafelt eszegetünk. Csak a holland stroopwafel ad erőt és mindent lebíró akaratot. Ezt mostantól majd tegyük ide motorrászetőre. Amikor megállunk, jönnek vadlovak, vagy megállunk bármilyen f***ság miatt, amit még lehet fényképezni, akkor én behúzom a kéziféket és csinálok egy ilyen... Nem másik irányból kéne berakni, vagy minek? De a túloldalról, de próbálom most ezt az oldalt, ami még a kisebb oboával jár. Szajánok Szibéria déli hegyvidékeihez tartozik. Eltörpül a térképen, pedig 1200 km-es hosszával nagyságrendileg akkora, mint az Alpok.
keleti Szajánok lábánál szerényen meghúzódó egykori szovjet fürdővárosba, a gyógyhatású forrásairól is nevezetes Ársánba látogattunk. Fürdőt mégsem itt, hanem a közeli Zsölmtyuk hangzatos Arkivia parkjában vettünk. A búrjátok bátorságának ékes tanúbizonysága a düledező, kólhoz épületet víziparknak nevezni. Se baj, az erősen rádióaktív gyógyvízben amúgy sem ajánlatos 20 percnél tovább időzni. Azonban orosz fürdőtársainkhoz hasonlóan mi sem számoltuk a perceket, hiszen mennyei volt az itatóvájukat idéző szabadtéri medencékben pancsolni. Teljesen el vagyunk veszve. Nem tudjuk, hogy hova kell menni. És honnan jövünk. De kaptam egy térképet Alexejtől. Ennek alapján egész biztosan el fogunk igazodni. Egész biztos vagyok benne. Indulás előre. Én nem vagyok ebben ennyire biztos, eddig gyakorlatilag mindenre eltévedtünk. Reggel nem találtuk meg a WC-t, aztán a konyhát. De kövessük Kornélt, aztán meglátjuk, hova jutunk. Nem olyan nagyon hideg, ez gyakorlatilag ilyen melegebb, mint a csapvíz. Ársántól északra egy kényelmes sétával megközelíthető ez a jégbe zárt vízesés. Kérgenékol üvegbúrához hasonlított, rajta keresztül megcsodálhattuk a lábunk alatt robogó, zabolázatlanul hömpölygő vizet. Kalandos túránkat a szélsőséges klímája miatt zornak tűnő Szibéria megismerése vezérelte. Reméljük, hogy úti filmünkön keresztül téged is elbűvölt földünk egyik legutolsó, még érintetlen vidékének varázslatos szépsége.